Hát itt akkora már a fűzfának a levele, mint az egérfüle, és itt a harcsák is indulnak. De mai nap reggelén itt ezen a, hát mondhatni, hogy tavaszias és még elég hűvös reggelen itt a csukák lesznek a porondon, mégpedig indulás Jákóhalmára, a LB Fishing Parti Pergető kupára. Tavaly esett az eső, most ahhoz képest lekopogom, egyen jobb idő van, de meglátjuk, hogy mi jön ki ebből a napból. Kicsi késésben vagyok, szóval utca neki, let's go! Kicsit nem megszokott ugye a tavalyihoz képest, hogy nem esik itt az eső. Szerintem tavaly és tavaly előtt is ilyen bőrigázós történet volt ez az első pergetőkupa az évben. Tavaly még szerintem egy betegség is övezte. De itt a csukatilalom előtti napokban mindig izgalmas egy ilyen letiltott pályán lévő csukásverseny, szóval remélem lesz egy pár szép fogás és egy pár szép hal. Meglátjuk. Lesznek ismerős arcok. Fordulj balra. Szóval indulok. Meg elindultam. Aztán remélem lesz egy pár jársági kroki itt a horog végén a mai napon. No, megérkeztem itt közben Jákóhalmára. LB Fishing Parti Pergető kupa. Egy kis musztatkomót is hoztam a versenyzőknek, sapka, meg ilyen lebegő kulcstartó formájában. Szóval remélem jó verseny lesz. Gyerünk be, nézzünk szét, aztán let's go! Olyan volt, hogy benne volt a négy, de még éreztem, hogy bemondom, tudok cserek, akkor megmondom a négy, jó? Most ment. 19. Újra szél. Utolsó nap, vasárnap, döntőnél. Őze Dániel. Sok lehetőség. Ő legyen. Ő legyen? Az nem Számot. 26. Keresztül Sándor! Te hol vagy? Annyit húzták. 26. Majdnem vége. És úgy képzeld el, hogy utolsó nap kellett másfél óra a négyre a méretőhöz. Másfél óra. Ilyenek jöttek. 30 alatti. 17. Hát vérgődjenek kell. Megnézzük. Nem sok. 23. Huszonnégy. Várjuk, 24-es, ja megvan. Kalappal. Jó, hát akkor az volt az egyik, aki lemaradt. Jó. 25. A 30-an vagy meg? Lehet, hogy 29-es vagyok. Ja? Akkor körülbelül. Van a 27 úgy. Igen. 26. Elindult itt a LB Fishing Parti Pergető kupa. Elindult a Parti Pergető kupa. Amilyen szép idő volt reggel, most azért már kezd megváltozni, és kezd ugyanolyan borús lenni, mint a tavaly év, meg mint tavaly évben. Hát meglátjuk, kíváncsi vagyok, hogy milyen idő lesz itt a végére. Látjátok, itt most már sajna beborult itt a sztori. Hát sajna vagy nem sajna, azt majd a halak eldöntik, hogy mennyire kell sajnálni itt a beborulást. Itt a lényeg, hogy itt ezen a Tarna holtágon, ugye, ahol
sorsolt a Béla, utána a sorsolás után ugye számsorrendben lehet balra és jobbra elindulni, és ugye helyet foglalni. Ezután egy jó 10 perc séta, ugye lehet menni, tényleg csak a túloldalon lehet pecázni, de lehet elindulni balra és jobbra is. Itt ezen a pályán meglássuk. Szerintem meg sokan inkább erre indultak, erre a bal részre, szóval meglátjuk. Úszik az a hal, meg úszik az a csuka, szóval meglátjuk. Amit szelet is adott délutánra, igen, 1 és 2 óra között esőt is, szóval érdekes pece lesz ez, ha minden jól megy, pár szép csukával. Ugye a Béla is elmondta, hogy most darabosabb, nagyobb csuka lett telepítve itt a vízbe, szóval kíváncsian várom, hogy mi a sztori. Darabosabb 60-80-as csukákat mondott itt a Béla, itt a reggel a sorsolás és indulás előtt, szóval van benne hal, elméletileg most új halak, szóval lehet itt ez tök jó peca is. Készültem Csalival azért rendesen. Van a fejemben ABC taktika, aztán meglátjuk, hogy reagál-e a hal. Bár ez a frontváltás és ez a beütő hideg front, ez meglátjuk, hogy mit hoz ki belőlük. Aztán hát, ha sikerül egy szép eredményt elérni. Egy pecát hoztam, most egy Basscraftot új zsinórral. Ugye a Mustardnak van egy Cooling Braid nevű fonatja, amit én sem próbáltam ez idáig. Egy ilyen szürke fonatról beszélünk. PN08-as változatban. Én tegnap este csévéltem föl, szóval erre is tök kíváncsi vagyok, hogy mit tudnak ezek a cooling zsinórok. Ugye a Demont már próbáltam, azzal meg voltam elégedve, és megmondom, hogy ezt a coolinget is betesztelem itt a mai napon. Aztán hát, hogyha bejön a dolog. Na, megkerüljük mindjárt itt ezt a dolgot. Bár erre úgy néz ki, hogy többen jöttek, meg többen lesznek. És ugye itt van a Tarnának vége. Hát ez egy ilyen kis Tarna holtág, ugye. No, meglássuk. Félkor indul a peca, ugye 8:30-kor. Hát lesz itt pár krokodil. Hát én nem én mondtam, hogy ennyi. Mondom, nagyon nehezen. Érdekes. Forgatom, azt mondja, mivel fogjátok? És csak azzal. Csak ezzel. Azt mondja, De ott mondtad is, hogy az orsó volt a különbség. annyi. Ugye nekem 4000, Meg kisebb volt. 2500-ösre. Igen. Érdekes. De látod, sokszor Úgy ennyi. képzeld, de hogy így. Hát, ilyen kicsiket emelve. De látod, sokszor ennyi a különbség. Hallod? Meg kellett várni, hogy ez csak 5 gram. Vártál, hogy lehessen. 16-17 másodpercünk, éreztek, hogy belazult. Belazult. És utána. Igen. Nem dudál a Béla. De még hallod, de még tügeret sem tudtunk fogni, ahol fogtunk előzőre 19-et. Igen. Szétszenvedtük magunkat, hallod? Nem láttál halakat? Semmit. Semmit. Egy-egy ilyen pöty volt, tudod, ami süllőre utal, nem fenéken. Karesz, ott vannak. Még Ott is ilyen 10-es, 12-es víz volt, nem?
Úgyhogy 16-os vízbe áll. És a törésre lefelé, én mindig ilyen 10-11 méteren volt az üzlet. Húztad le a törésen, tudod kintről befelé. Na, csúszunk. Olyan izéket, olyan kínlódás volt. Kínlódás volt. Tudom, odajött a csörgő Tomi délbe az első halunkhoz, azt mondta, hogy nem is fogunk, mindig ilyen 5-nél rosszabb helyen, ott nem végeztünk. Igen. Hogy nem is fogunk halat. És akkor tudod, Tomi, gyere már, Ezt akkor egyet mérlegelt. és jött. És akkor utána kérdezni, mivel fogjuk, mert ők is szenvedtek a párját. Mutatom neki elvet. És jöttett, és rögtön fogjuk. És egyből. Mondom, a bendegúzék előztek még egyedül, két bendegúzék az apjával, De az is csak elektromotoros sztori, nem? csak Elektromotoros. az igaz. De az apja az tök jó. Ez normális. Az normális. Forgót cseréljél rajta? Hát most ennyi a cseh. És úgyhogy Nem, nagyon megvoltak már, szeregettem elő a dobozokat, ez nagyon megvolt már, hogy gyötörve az a horog, azt mondom, akkor nézzük meg ezt a narancssárgát. De amúgy sokan mondják, hogy ad hozzá tán. Ám tényleg eddig én nem lettem rá másik horgot, sokan mondják. kell neki néha a szín. Mondom, én még ezen a kanálon sose cseréltem horgot, most megmondom, volt ez az UVO, aztán mondom, nézzük meg. Na, akkor 5 percet húztunk rá. Na nézzük. Valahol itt van, igen. Komolyan? Na végre. Nehéz szülés volt. Nem is tűnik annyira rossznak. Nem is tűnik rossznak. Kicsit engedni is kell itt a féken. Jó csuka, gyere! Az Isten áldja meg. Kanál, de de sokat kellett venni. Szép csuka, gyere! Azt a minden. Nagy csuka, vagy a nagy merítő. Az enyém, igen, és ilyen is nagy. Azért mondom, ott az enyém, a nagyobb egy kicsit, gyere. De szép. Gyere gyorsan, mert itt van, mert le fogja verni. De szép csuka. Az Isten áldja meg. Na, ez egy 80-as. Annyit állok le, mert Nem, mindjárt meg lesz az. Úgy. De szájszéles. Egy kicsit még. Azt a minden. Végre. Basszal. De nehéz szülés volt. mondtam, hogy van valami. Méter körüli. Igen. De szép. Ez méter Az Isten áldja meg neki. Nem semmi. Jön is a Béla. Ide. De nehéz szülés volt. Hát, titok. Ezt a mindenit neki. Nagyon szélszínezben? Igen. Jó, de nem nyúlunk bele. Meg vagyunk.
Látod be? Nem mentél messzire. Ugye, ezt hallottad egyébként, hogy mondtam reggel? Micsoda? Hogy ha nem magadnak szárkolod, akkor nem számítom. Ezt valahogy fotózni? Vagy hogy csináljuk? Mérjük, nem mérjük? Hát figyelj, ha nem mérjük, akkor De nem, nincs eredmény. előtte lemérjük? Nem, gyorsan Fotózzunk fotózzuk le, úgy van a keletben már. Mi ha reszket a kelet baszod? Azért oda vágott neki. Ó. Aha. Nem úgy? Igen. Szilványokra vigyázz. Úgy. Várjál? Ugyanúgy tartsad még? Vízszintesen, vízszintesen. Nézd rám hülyén. Jó, most akkor Ugye hosszú, igen. Oké, meg vagyunk. De az órát? Micsoda? Őzed Dani. Ó, hogy a képedet. Na, nem mekkora. 87. 87. Aha, Hát tudjuk, hogy 88, nem? 87. Ha beleérünk a 87-be, akkor 88. Nem. Hogy lenne? Ha éppen ez 87. Oké. Ne, vizé már kombinálják. Kicsit elkapott. Visszaengeded? Igen. Egy short videót csinálsz, ilyen állóban, csak a visszarakást. Ott van, fotón átváltod. Videón van. Ja. Meg vagy? 87. Még egyszer így végignézz rajta. Aztán megy. Hát ezzel én többet kaptam, mint. Felettéből. Igen. Jó. Elment. Nem mondom, hogy gratulálok. Úgy fejbe csapott, mint az állat. Menj már. Hát én meg tisztelem. Ó, már. Még egyszer így végignézz rajta. Aztán mehet. Hát ebben én többet kaptam. Én ennek felettéből ülök. Hát ez fa volt szerintem. Vagy a fene tudja. Vagy a te zsinórod. Én itt szerintem lehet, hogy fa volt akkor, mert nagyon fura volt. Vagy fa, vagy zsinór, igen. Na, akkor fa lesz itt benne, megint megakadtam. Á, igen, fa. Így van, mert rajta is maradt a fűzfa. Egy darab fűzfa lehet benne. Mi csinált? Ja, nem hoztál első ruhát? Ja, hát végül is. Ja, mindegy.
Na, vége itt a mókának mára. Az az 1.86-os 7-es csuka. Meglátjuk, mire lesz elég. Most lett lefújva, elállt az eső. Meglássuk. Na, eredményhirdetés nem sokára. Friskit fog kapni. Éket tegyük előtt hozzá. És akkor még tovább lépünk, de itt megint lett egy csavar, mint előző évben. Úgyhogy kedves Dani barátom megint befogott. Hát annyira nem, hogy az első legyen, de a második legyen, meg még van még egy csavar benne, de azt utána elmondom. És megint gavallér módon, mivel a céghez tartozik, illetve cégen belül van, természetesen a első, illetve vagy hát már akkor elárulom előre, hogy második helyezett lett, a második helyezettnek járó serleget azt át fogja venni, de a díjat azt felajánlotta, úgyhogy egy nagy tapososod érte szerintem Daninak megérteni. Így egyen lentebb lépünk, úgyhogy ilyen nagyon speciális eredményhirdetésünk lesz, ugyanis most a negyedik helyezett is úgymond díjat fog kapni, aki nem más, mint Fazekas Péter, egy 40 cm-es hallal. Mondjuk, akkor kocsol elég. Ilyen gyorsan nem bírtam átírni ezt a 3-as, de a díj az az övé. Nagyon szépen köszönöm. Hát, maradj itt, légy szíves. Ne menj oda kukákhoz. A harmadik helyzet, Farkas Ferenc 77 cm-es hallal. Neki így emelkedett a díjazásra. Gratulálok. És akkor... Kapsz egy serleget. Második helyzet, aki nem fog díjat kapni, csak serleget, Őze Dániel. Köszönöm. Nagyon. Nagyon fontos dolog, le ne maradjon egy-egy. Csak te Dani nem kapsz. Miért nem tudom? Én hoztam. Az első helyzet pedig Felker Attila, aki 3 darab sülőt fogott. Itt már nem volt kavarás benne. Gratulálok. Gyere, köszönöm. Egy darab serleg. Köszönöm. Ez még csak. Hát, hogy ne legyen egyszerű az élet, itt megint jön egy csavar. A legnagyobb falat, ugyanis Őze Dániel fogta, ezért átadom neki a serleget. Hát ez így köszönöm, de... Viszont itt is van egy díjazásunk. Itt úgy döntöttünk egyhangulag, hogy a legnagyobb halé járó díjat a legifjabb horgászunk fogja kapni, aki nem más, mint Sári Kristó. Aki legalább egy fiatal ember, aki nagyon lelkesen végigpecázta az egész napot, és egy kis befektetésnek jó lesz neked, jó? Parancsolj! Állj be oda, légy szíves, jó? És egy csapit is kapsz, nézd meg! Jó, egy Noémi fotót is. Adna rá neki. Picit ugolj már. Az az. Jó. Inkább csinálj többet.
Jó, nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Ha valaki szeretne, még nyugodtan maradhat, repetázhat. És köszönöm szépen mindenkinek a részvételt. Hát aki megfogott, annak meg gratulálok különösen. Úgyhogy veletek jövőre ugyanígy. A 5. LLBTC Szegedi után. Köszönöm mindenkinek szépen. Hát itt a videó lezárása, és meg volt itt a eredményhirdetés, amit láttatok is. Hát, ismét összejött, mondhatjuk így is, és ezúttal köszönöm szépen ismét Bélának a meghívást, és minden szervezésben résztvevőnek igazából a tök profi, ismételten tök profi szervezést és versenyrendezést. Ismét szerintem egy igazán jó hangulatú versenyen vagyunk itt túl. Szerintem ezt a össznép nevében mondhatom ismét. Tök jó beszélgetések voltak, akár verseny előtt, után és közben is. Tényleg egy jó hangulatú verseny volt ez itt. A Jászjákó-halmi, hát úgymond tavon. Azt hitte volna az ember, hogy ez egy csukás verseny lett, viszont az eredményekből is látszódott, hogy beleszóltak itt a süllők is a top 3 helyezésbe. Nekem sikerült egy jó csukát fognom, volt sok lemaradt halam és volt sok kapásom. Ez most egy ilyen rapszódikus nap volt. Nagyon frontokkal telített nap volt, azt ugye hozzá kell tenni. Eső, szél, látjátok most is ilyen borús idő, de a legnagyobb halat sikerült elcsípnem egy 87-es csuka személyében, és ez még elég volt egy második helyezésre is. Szóval itt lóg a második helyezés, és hát nem is egy, hanem 2 kupa a kezemben, szóval én azt mondom, hogy pozitív verseny volt ez ismét. Tavaly is jó peca volt, és tavaly is ugyanilyen időjárás, ugyanilyen változékony, és esős, frontos időjárás volt tavaly is, és ez idén is megint olyan időpontot választott a Béla, hogy nem volt verőfényes napsütésünk. Verőfényes napsütésben én állítom, hogy több hal lett volna, és még több kapás. És azok a kapások tényleg, ami nálam is, és akivel beszéltem, azoknál is jelentkeztek, azokat jobban lehetett volna halra váltani. Ugye hegyesen tényleg vékonyan ettek a csukák, és ténylegesen nem volt egyszerű peca, agyalós peca volt. Ugye, mint tavaly is, itt lehet botot, orsót, csalit mondani. Ugye a peca egy Mustad Basscraft volt, amit mondtam is a nap elején, hogy ténylegesen ide most egy botot hoztam, egy Medium Light Basscraftot, ugye a Mustadtól. Tényleg én ezzel a Dunán, a Tiszatavon, Zagyván, és most már itt is ugye volt szerencsém halat fogni, és ténylegesen lekopogom, hogy nagyon jó kis pecák ezek a Mustad botok. Főzsinór egy PN08-as, sőt, is mutatom, mert azt is tegnap este csévéltem föl, és az is bizonság volt. Itt a Mustadtól ez a Cooling PN08-as, egy ilyen szürke színű zsinór. Ez is újdonság még itt a magyar piacon, de lesznek ezek itt nem sokára bővebb hangban bemutatva. PN08-as, ez a szürke Cooling volt. Amit még tudni kell, ugye nagyobb csukák voltak most a pályán, nagyobb csukák is voltak, azt hiszem telepítve is. Szóval itt most PN08-as Seaguar Grand Max FX volt az előke. Lehetne itt vastagabbat is, ugye sokan használnak ilyen 80-as, 90-es előkét. Én ilyen kis vizekben nem szeretek olyan vastag fluorót kötni és használni.
így ezért mondom, én ezt használom most már tényleg évek óta, és csuka még lekopogom, hogy nem harapta el itt a dolgokat. Én a mai napon csukára, meg csukás pecával készültem, tényleg javarészt nálam csuka volt a fő hangsúly. Nem is próbáltam, meg nem is készültem én süllőzésre, meg süllős dzsigezésre. Mondom, ez egy csukás verseny, itt tényleg március végén, április elején, ez egy csukás sztori, így nem is gondoltam túl, bár látjátok, hogy a mellékelt ábra meg azt mutatja, hogy lehetett volna süllőzni is. Mindent nem lehet, ugye 8:30-től 12:30-ig tartott itt ez a parti pergető kupa, mindent nem lehet, minden nem fér bele. Harcsa is van benne, stb. De egy ilyen pár órás összenetbe én csukára hangoltam a pecámat. Hát, ha még egy hal meg lett volna, akkor lehetett volna itt egy arany is, de az ezüst is szépen csillag. Mondom, itt a fluoró ennyi volt, és amit használtam, az ténylegesen ilyen kanalak és támolygó villantók. Amik horogvégben voltak, megpróbáltam még egy-kettő okosságot, amikor akadópeca volt, mert ugye akadóban is volt kapásunk, meg kapásom, ott ezeket a Mustad Infiltrator, ugye ilyen leveles, offsetes, súlyozott offsetes megoldásokat is próbáltam. Ugye ezt el lehet húzni a fában és az akadóban egy ilyen 3,5 incses Mezasi ZT minóval. És ami még szerintem ad hozzá, meg adott hozzá, hogy itt a kanalakon ugye kicseréltem a horgot, és bizony ősi újdonság még a szortiba, ez a Mustad KVD narancssárga UVO horog, ami brutál ragadós. Ugye azt mondtam meg, azt vallom én is, hogy eddig azt vallottam, én inkább azt mondom, hogy ezeken az egyszerűbb kanalakon sem cseréltem horgot, viszont brutális a különbség. Hát brutális, de higgyétek el, hogy tényleg sok a különbség, ezek a Mustad KVD horgok brutál ragadnak, és én hiszek benne, bár volt itt egy-két eszmecsere itt a verseny után, és valaki azt mondta, hogy hülyeség, de én hiszek benne, hogy tényleg ez is a csukánál ad hozzá, ez a narancs bevonat és narancs szín, mert ugye követi magát a kanalat a csukánk, és ez még szerintem a kapás kiváltáshoz tud hozzáadni, ez a narancs UVO, ugye UV orange bevonatos horog, szóval én szerintem sok csalinál fogom ezt alkalmazni, meg ugye előző adásokban is mutattam már be vertik csalikat, amik itt csüngenek, hogy biza én a vertikeken is ezeket az UV orange horgokat előszeretettel cserélem, bele is akad a kezembe. Nagyon-nagyon sok a különbség, és tényleg ezek a Mustad KVD horgok brutál hegyesek, szóval ezt nagyon ajánlom nektek. Nem csak csukára, hanem ugye vastagabb húsa, meg a vastagabb anyaga végett ugye harcsára is, bizony ezek brutál kis, hát annyira nem is kis, de brutál jó horgok. Szóval 2 kupával lezárult itt a idei első pergetőverseny. Én élveztem, tényleg jó peca volt, köszönöm a szervezést, és tényleg a idei meghívást is. Szóval, hát egy kövi adásban találkozunk, ez most összejött. Na köszönöm, sziasztok!